És este voltak áhítatók megtartva a kápolnában, és a reggeli áhítatók után voltak ilyen bibliai foglalkozások, amelyeken aranymondást tanultunk, játszottunk és képeslapokat készítettünk. Az esti áhítatókon Kovács József testvér beszélt nekünk Jézusról, és buzdított minket imára, és akik meg akartak térni, azok akkor imádkoztak. Az esti áhítatók után visszamaradtak egy néhányan imádkozni, akik akartak dönteni az Úr mellett, és döntöttek azon az este. Közülünk is sokan megtértek ezen a hét folyamán, és az utolsó reggel, péntek reggel a következő igevers volt felolvasva. János 7.38. Aki hisz én bennem, amint az írás mondotta, élő víznek folyamai ömlenek annak belséből. És ugyanezt kívánjuk, adjon a kezetnek. Amen. Én is a hargitai táborról szeretnék egy pár szót mondani. Én a külön foglalkozásokról szeretnék beszélni, ahol furulyázni tanultak a gyerekek és csengőn játszani. Erre a foglalkozásokra csak egy csoport mehetett egyszerre, és minden napra be voltak hozva. Itt a gyerekek a furujázni megtanultak elég jól, és csengőn is megtanultak játszani a csengőn. Különböző csengők voltak, különböző színnel, és miután megtanultunk ezzel játszani, elmentünk egy Barnabás nevű házba, ahol ilyen mozgássérült emberek éltek, és nekik is előadtuk. Voltak játékfoglalkozások, ahol játszottunk legtöbbet, vagy kézi munka, ahol csináltunk kereszteket és torlóra festettünk. Hát a hargitán volt két alkalom, amikor szolgáltunk. Volt egy alkalom kedden, amikor az ifi szolgált, akkor énekeltünk egyet. Voltak közben bizonyságtételek is, ketten tettek bizonyságtételt. Az ének alatt is a végén mondták, hogy sokan megtértek. Szerdán akkor is énekeltünk, de akkor már énekeltünk a kisebbekkel is egy éneket. Akkor is tettünk bizonyságot, elég sokan, és a végén maradtunk megint imádkozni. Sok szeretettel köszöntöm a gyülekezetet. Én a megtérésemmel szeretném elmondani, ami a Hargita keresztény táborban történt. Kovács József lelkipásztor felolvasott egy részt a Lukács evangélium a 15. rész 4-től egészen 7-ig tartó verseket. Melyik ember az közületek, akinek van 100, akinek ha 100 juha van és egyet azok közül elvesz, nem hagyja ott a 99-et a pusztában, és nem megy az elveszett után, míg nem megtalálja az, és ha megtalálta, felveti az ő vállára örülvén, és hazamenvén, egybe hívja barátait és szomszédait, mondván nékik, örvendezzetek én velem, mert megtaláltam az én juhomat, amely elveszett vala. Mondom néktek, hogy így módon nagyobb öröm lesz a mennyben, hogy egy megtérő bűnösön, hogy nem 99 igaz emberen, akinek nincs szüksége megtérésre. Engem ez a rész nagyon elgondolkodtatott, mert mi lesz, hogyha én is eltévedek, és nem fogok az Úrhoz visszatállni. Nagyon meg szeretném kérni a gyülekezetet, hogy imádkozzanak érettem, hogy
tehát én is a megtérésemet szeretném elmondani. Július 2-án történt. Kovács József testvér a Lukács evangéliuma 15. rész a 4-től a 7-es versig felolvasta. Melyik ember a közületek, akinek a 100 juha van és egyet azok közül elveszett, nem hagyja ott a 99-et a pusztában, és nem megy az elveszett után, még nem megtalálja azt. Mondom néktek, hogy ilyen módon nagyobb öröm lesz, amelyben egy megtérő bűnös, hogy nem 99 igaz emberen, akiknek nincs szükségük megtérése. Engem ez az ige nagyon megfogott, és kérem az gyülekezetet, hogy imádkozzanak értem és a többiekért. Köszönöm. Én is a megtérésemet szeretném elmondani. Én a Hargita táborban tértem meg hétfőn, de azelőtt is szólított az Úr, de most sikerült döntenem az Úr mellett. Kérem szépen, hogy imádkozzanak életem, hogy tudjak megmaradni az Úr Jézusban, és hogy mindenki más, aki még ott megtért, azok is meg tudjanak maradni. Megtérésemet szeretném elmondani. A Hargitán tértem meg, amikor arról beszéltek, hogy a bűntövését ki kell szedni a szívünkből, és én imádkoztam ezért, és az Úr megsegített, kérlek imádkozzatok, értem, hogy tudjak megmaradni az Úrban. Én is a megtérésemet szeretném elmondani, ami most történt egy pár nappal ezelőtt a Hargitai táborban. Kovács József nagybányai lelkipásztor volt az a heti felelős, és ezt az igét olvasta a János evangélium a 7. rész 37-38. Az ünnep utolsó nagy napján pedig feláll a Jézus és kiáltva mondván, ha valaki szomjúhozik, jöjjön én hozzám és igyék. Aki hisz én bennem, amint az írás mondotta, élő víznek folyamai ömlenek annak belsejéből. Engemet az ige nagyon megfogott, és elgondolkoztam azon, hogy mi lesz, hogyha ez az az utolsó nagy nap, amikor az Úr szól én hozzám, és hogyha most nem fogadom el, akkor nem lesz több lehetőségem. Kérem a gyülekezetet, hogy imádkozzanak én életem és a többiekért is. Amen. Köszöntöm a gyülekezetet. Én is a megtérésemet szeretném elmondani, ami a Hargitai táborban történt július 1-én. Kovács József nagybányai lelkipásztor ezt az igét olvasta a Márk 4. részéből. Íme a magvető, ki mély nevetni, és lőnvetés közben, hogy némely az út mellé esék, és eljöjjenek az égi madarak, és megevék azt. Némely pedig a köves helyre esék, ahol nem sok földje vala, és hamar ki kell, mivel nem vala mélyen a földben. Mikor pedig fölkelt a nap, elsüle, és mivel hogy nem volt gyökere, elszárad a. Némely pedig a tövisek közé esik, és felnövekedének a tövisek, és megfojtják azt, és nem ad a gyümölcsöt. Némely pedig a jó földbe esik, és átvaló növekedő, és bővölködő gyümölcsöt, és némely hoz vala 30 annyit, némely 60 annyit, némely pedig 100 annyit. Ez az ige engem nagyon megfogott, és arra késztetett, hogy fogadjam be az Úr Jézust a szívembe. Imádkoztam, és kértem az Urat, hogy adjon nekem hitet, és erőt, hogy neki tetsző életet tudjak élni. Kérem a gyülekezetet, hogy imádkozzon értem, és hogy segítsen meg engem az Úr egész életemben. Amen. Amen. Sok szeretettel köszöntök mindenkit, én is a megtérésemet szeretném elmondani, ami a Hargita táborban történt. Ez az igevers volt felolvasva. János 3.16. Mert úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy valaki hiszen ő benne el ne veszem, hanem örök élete legyen. És ez az igen megragadta a szívemet, és elgondolkodtam azon, hogy mi lesz, hogyha többet nem térhetek meg. És kérem a gyülekezetet, hogy
imádkozzanak értem, hogy tudjak megmaradni az Úr útján. Amen. Jóság,